Várj, a cipő. Igen. Ja. A papucsa van. Mondta meg. Ja, kis lába. Nem szorít az a papucs? Ja. Koma? Nem szorít az a papucs? Az Likának lehetünk egy picót a szandát, ilyen picike, de olyan nagynak látszik, hogy így mutatom. De az azt hiszem, hogy ez egy ilyen kis 18-as. Megmutatom. Nazlinak első mérjünk hozzá a lábát. Itt az ő lába, itt a szanda. Látitok? Itt van Nagylikának olyan lábaukája van. Szüzenelj meg a bábója! Na, nézzük meg, csak próbáljuk fel. Fel fog tűnni, hogy megy a lábodra, vagy nem. No, tabicske. Ennyit a szandáról. Várunk, majd a másik éven csak ilyenkor belenőjük.